Na halló, sziasztok, én Balú vagyok, és mielőtt ez a videó elkezdődne, el szeretném nektek mondani, miért volt ez a hatalmas nagy videó kihagyás. Nos, ez azért volt, mert a gépem bazzakolt, ugye az elektronika ördöge, vagy hogy is nevezik azt. Hát először a hanggal voltak bajok, azt nem lette, utána a wifi-vel, utána mit tudom én mi, az a lényeg, most már újra itt vagyok, lesznek videók, hurrá, minden. Hát először most nem gameplay videót fogtok látni, hanem beszélgetni fogunk egy nagyon fontos dologról, ugye a scammekről, gondolom ezt már a címből is kitaláltátok. Hát minden esetre jó szórakozást a videóhoz. Na hello, sziasztok, én Balú vagyok, és itt vagyunk egy újabb videóban, amiben beszélni szeretnék veletek egy nagyon fontos dologról, méghozzá a scammekről. Arra szeretnék kérni titeket, hogy semmilyen scamnek ne dőljetek be. Nos, mi is az a scam? Hát szerintem aki játszik a Robloxon, az biztos tudja, mert Robloxban most sok ilyen scam létezik, de erről majd még később beszélek. Szóval a scam lényegében annak az a lényege, hogy ilyen beugratás-szerűség lenne magyarul, aminek az a lényege, hogy a scammer, aki ugye beugrat, vagy így próbál mindenkit törbecsalni, az ellopja az adatait annak, akit ugye így scammel. És ezért nehogy belefussatok ilyesmibe. Úgyhogy a Robloxban erről szeretnék beszélni, hogy ez hogy folyik, hogy nehogy ti ilyennek áldozatai legyetek, már itt már a Robloxban rengeteg scam van, de rengeteg. Úgyhogy nos, hogy is történik ez a Robloxban? Van ugye a Robux. Ez az ilyen olyan fizetőeszköz a Robloxban, amit hát arra is lehet használni, hogy ugye a karaktered kinézetét alakítsd. És arra is, hogy a játékokon belül még mindenfélét lehet érte venni. Ezt csak pénzért lehet megszerezni. Nincs semmi csodahack, nincs olyan, hogy bemész egy játékba és kapsz, csak add meg a jelszavadat. Ne legyetek ilyen izék, hogy jaj, hát nekem nagyon kell az a Robux, és én mindent meg fogok tenni azért, hogy megkapjam, úgyhogy inkább megadom nekik a jelszavamat. Úgyis biztos ideadják nekem. Nem, ilyen nincs. Szóval, igen, inkább nem is szaporítom szerintem a szót, nézzünk meg párat. Beírjuk, hogy ingyen Robux. És akkor rákeressünk a játékok között. Általában ilyen játékok vannak, hogy bemész, és akkor ott 58-an játszanak, Jézusom, úristen, 58-an bedőlnek ilyen hülyeségnek, nézzük meg. Nézzük meg a szervereket. Nézzétek, látjátok, egy szerveren egy ember van, nincs több. Egy szerveren egy ember. Látod, és itt írja, hogy kiknek csináld már a busz. Jó, ez akkor nagy hülyeség. Itt írja a chatet, de egyedül vagyok az egész szerveren. Hogy csetelnének már? Nézzétek, úristen, ez hihetetlen. Ilyen fake chat van. Ilyen de nincs senki rajtam kívül itt benn. A szerón. Egyedül vagyok. És akkor itt van ilyen Szóval ez nem tudom ennek kidőlben, de ez durva. De nehogy ti is bedőljetek, jó? Mindegy, ez bizony. Hát itt van ilyen Robux halom, hát nagyon jó, hát get Robux. Jó van. Jó, ez egy külön weboldalra küldeni minket, tehát ezt én most nem fogom megcsinálni.
Egy olyat szeretnék megmutatni, ez az ilyen tipikus, mikor ott a játékon belül mondjuk beírjuk, hogy obbi is legyen, Robux obbi. Jó. Itt is van, találtam. Do the obbi for Robux. Csináld meg az obbit, az obbi a Robloxban az ilyen parkourszerűség. Robuxért. Nézzük. Ó, hát ki gondolta volna, most is egy ember egy szerverem van magyarul, senki nem lesz az én szerveremen. Nehogy elhiggyétek, hogyha ilyet fog mutatni. Hát akkor nézzük meg. Biztos majd kapunk ingyen Robuxot. Új, de jó lesz az. Tényleg. És itt van, na, ez a fake, hogy kik vannak a szerveren. Mondom, egyedül vagyok a szerveren. Új. De most komolyan nézzétek meg, hát mi ez? Fake chat plusz fake, hogy kik vannak a szerveren. Úristen, ez annyira egy mocskos szar. Úristen. Jézusom, ez már tényleg elmocsok. Na jó, hát akkor csináljuk meg az obbit, majd kapunk egy csomó Robuxot. Ez az. Hú, hát ez nagyon nehéz. Szörnyű. Hát te jó! Hát jó! Ez az, mit kell csinálnom? Csak be kell írnom a jelszavamat. Ez az, akkor ezt én kiírám, hát hogy beírjuk. Jó, beírtam a jelszavamat, jó, hát nyomjuk meg, és akkor király. Inkorrekt, hát mi az? Hát nekem tényleg ez a jelszavam. Hát ez mi már? Na jó. Most komolyra fordítva a szót. Ez egyébként arra van, hogy ezt itt ugye kiírja, hogy megkapod a Robuxot, csak írd be a jelszavadat. És itt te szépen beírod a jelszavadat. És utána rájössz a confirm. Na, és elmenti ez a játék a usernémet és a hozzátartozó passwordot, amit beírtál, és majd a csávókám, aki ez a játék, az majd szépen megpróbál belépni a te accountodba, és akkor megszívtad. Ja, összes Robuxot felhasználja, meg megváltoztatja a jelszavadat, meg minden, szóval igen. De egyébként látjátok, egy ember van egy szerveren. Szóval nincsen ott másik játékos. Az a chat, meg az még kiírta a oldalt, hogy ilyen hány játékos van bent, az mindegyik kamu. Teljesen kamu. Úgyhogy nehogy ezt elhiggyétek, de hogyha mégis biztonságban akartok lenni teljes mértékben, akkor azt megtehetitek, hogy ide mentek a profilban, itt a nem, ide kell jönni, settings, ide jöttök. És akkor itt az account infónál megadjátok az e-mail címeteket. Én ezt már ugye megadtam, aminek hát az a lényege, hogy te szépen megadod az e-mail címedet, és még hogyha valaki elcsorja is az accountodat, az e-maileden keresztül be tudsz lépni ide. És akkor esetleg megváltoztatod még egyszer a jelszót, és akkor elcseszte az, aki ugye ezért veled. Úgyhogy itt adjátok meg az e-maileteket, én ezt mindenképpen ajánlom. Nem küldtek semmit, nem küldenek semmit a Robloxosok, ez tényleg csak azért van. Én már egy éve kb. Megadtam, és egy hülye e-mailt nem kaptam tőlük, hogy mit tudom én, mi van a Robloxon. Úgyhogy ez szerintem mindenféleképpen előnyös megadni, akármi is történne veletek. Hát igen, szóval remélem hasznos volt ez a videó, és remélem, hogy most már nem fogtok bedőlni ilyen idióta szkemmeknek. Hát nem is ajánlom. Aki ezt most nézi ezt a videót, az arra kérném, hogy ismer olyan
játékos, aki barátja, aki játszik ugye a Robloxon, annak mindenféleképpen ezt mondja el, ossza meg vele, hogyha még nem tudná esetleg, mert tényleg nem szeretném, hogy akárki is ilyesminek az áldozatává váljon. Úgyhogy köszönöm szépen, hogy megnéztétek a videómat, én Balú voltam, és sziasztok!